Tóth Árpád. Körúti hajnal. Vak volt a hajnal, szennyes, szürke. Még üveges szemmel aludtak a boltok, s lomhán söpörték a vad kővidék felvelt porában az álmos vicék. Mint lassú dzsinnek, rossz kedvű koboldok. Egyszerre két tűzfal között kigyúlt a keleti ég váratlan zsarátja, minden üvegre 100 napocska hult, s az aszfalt szennyén szerte szétgurult a végtelen fény millió karátja. Bűvölten állt az utca. Egy sovány akác részegen szitta be a drága napfényt, és zöld kontjában tétován rezdült meg csüggeteg és halovány tavaszi kincse egy-két fürt virága. A fénynek földi hang még nem felelt, csak a színek végpacsirtái zengtek. Egy kirakatban lila dalra kelt egy nyakkendő, de aztán tompa telt hangon a harangok is felmerengtek. Bús gyárszirén a búgott, majd kopott sínjén villamos jajdult ki a térre. Nappal lett, indult a józan robot, és már nem látták. A nap még mind dobott aranycsókot egy munkáslány kezére.